Tehát 22-es gyakorlat az lehet, és az, hogy 18-as szám az is lehet. Jó, akkor csapó. Hangozták. Oké, ez remek volt. 3-4 félét csináltatok. Na, tehát akkor tisztázzuk a fogalmakat, erre kezdünk. Jó. Forog a gép. Tessék. Jó? Basszus, hogy én nem nyújtottam ki ezt a lábam direkt azért, mert tudtam, majd azt öregem majd a flóra. Tudtam, hogy te majd kint akarsz. Oké. Forog a gép, még megy. Tessék. Alaphelyzet mindenkinek. Oké, megállunk, semmi baj. De figyelj, nem lesz semmi baj. Simán. 6-kor raknak ki minket. Forog a gép. Tessék. Pöpet, megvolt, köszönöm.